A mérkőzés helyszíne Rotterdam, amit jól ismerhetünk a magyar válogatott kapcsán is, hiszen játszott itt mérkőzést korábban a magyar válogatott is, és ugye ne felejtsük el azért ezzel a csoporttal kapcsolatban a legfontosabb információt, ami a magyar válogatott kapcsán a legfontosabb információ, hogy ugye ennek a csoportnak a győztesével fog majd megmérkőzni a magyar női kézilabda válogatott a negyed döntőben. Jelen pillanatban Franciaország áll az élén ennek a csoportnak, amit itt látunk is közben felirat formájában is, és Hollandiával mérkőznek a mai napon, ezt is majd élőben közvetítjük a kedves nézőknek. Francia-holland mérkőzésen dől tehát el az, hogy melyik csapattal találkoznak majd Golovin Vladimir lányai, a magyar válogatott. És hát nyilván addig még kell foglalkoznunk ezekkel a találkozókkal is, hiszen itt is bőven van miről beszélnünk. Mindkét oldalon van egy-egy hölgy, aki 20 gól fölé jutott egyébként. A tunéziaiknál Amal Hamrouni az, aki 23 találatnál jár idáig, a tunéziaiak jobb átlövője, és az argentinoknál is van egy kiemelkedő gólgyáros, ha mondhatjuk így, hiszen Karstennek van 27 találata, egyébként 38 kíséretből érte el ezt, 71%-on lőtt idáig ezen a világbajnokságon. Láthattunk sokféle megoldást mindkét csapatnál már ezen a világbajnokságon, mind ami az összeállításokat illeti, közben pont Hamrounit mutatják a statisztikájával, hogy milyen sok gólt szerzett ez idáig, és itt pedig Bonót is megmutatják nekünk, tehát mindkét csapat próbálkozott itt különböző taktikai felállással, különböző játékrendszerrel ezen a világbajnokságon. Láthattunk már nyitott védekezést mindkét oldalon, láthattunk egy, mondhatjuk így, akár erőltetett szélsőjátékot, de hogy a beállókat is foglalkoztatták mindkét oldalon, nyilván az is eléggé szembeötlő volt, úgyhogy hát meglátjuk, hogy mi maradt itt a csapatokra erre az utolsó körre fordulva, ahogyan már arról szó is volt, ugye itt már nincs további helyosztó majd, hanem a csoportban, középdöntős csoportokban elért pontok alapján rangsorolják azokat a csapatokat, akik nem jutnak be a legjobb 8 közé itt a kézilabda világbajnoksága. Argentína kezdi a mérkőzést, kék-fehér mezben látjuk a dél-amerikaiakat egy apró hiba után, de reméljük, hogy a találkozó színvonalas lesz, és nem tudom, hogy ilyenkor vajon mire számíthatunk, inkább arra, hogy sok gól lesz, és megpróbálnak rohanni a csapatok tényleg egy felszabadult kézilabdán, vagy mennyire tudnak motiváltak maradni itt a végén, és akkor látunk esetleg kevesebb gólt, itt egyből egy 7-es a mérkőzés elején. Hát talán inkább a több gólos verzió, ami ülhet, bár egy picit attól félek, hogy sok technikai hibát fogunk látni a mai mérkőzésen. Egy picit annak is köszönhetően, hogy nem vagyok benne biztos, hogy annyira koncentráltak lesznek már a lányok, azért a nagy dolgok lezajlottak már itt számukra a világbajnokságon. Bono harcolta ki a 7-est, és Karsten értékesíti azt. Egyből egy a mai statisztikája az argentin hölgynek, akit már korábban kiemeltünk, ugye ő balátlövő poszton játszik, 5,4 gólos átlaga van, ami a lőtt gólokat illeti itt a világbajnokságon, úgyhogy azért őrá mindenképpen érdemes lesz figyelni, és nyilván a 7-eseket is azért ő egészen magabiztosan értékesítette. Ez a 9. sikeres 7 méterese volt ezen a világbajnokságon, most viszont már Tunézia támad az első góljáért. És Auch-tól pattan el a labda, őt mutatják nekünk itt a közelibe, úgyhogy Argentína egyből 2 gólos előnyre tehet szert. Egyébként őket tartották esélyesebbnek is a mérkőzés előtt, és egy nagyon szép betörés után szerzi meg Bono a második argentin találatot. És közben egy kiállítás is, hogyha jól látom, így van. Jön egy kiállítás is itt egyből a második percben, úgyhogy 2 gólos előnyben Argentína, és emberelőnyben is a következő 2 percben. Igen, tehát annak ellenére, hogy talán szervezettebbek itt leginkább a francia szövetség kapitánynak köszönhetően a tunéziai vállalatot, hogyha technikai hibákat fognak okozni eladott labdákat, ahogy most rögtön az első támadásnál is láthattunk, az argentin játékosok biztos, hogy nagyon nagy sebességgel fognak rájuk menni. Hát eleve az argentin kézilabdára nagyon jellemző, hogy gyorsan kézilabdáznak, sokat futnak, sokat egyeznek. Pedig most lekerül a labda a szélre a tunéziaiak oldalán, de nem tudta bevinni azt a szélső játékos. És ahogyan említed is, ugye egy francia szövetségkapitány, Pablo Morel az, aki irányítja a tunéziai csapatot. Egyébként 25 áprilisa óta tölti be ezt a pozíciót, és a Brest edzője is volt korábban 21 és 24 között, 2021 és 24 között, de volt a gaboni férfi válogatottnál is segédedző pozícióban, most először szövetségi kapitány ebben a funkciójában Pablo Morel,
és egyébként 14-15-ös szezonban, 2010-es évek közepén a legjobb edzőnek választották abban a szezonban Franciaországban. Egyébként 20 éves korától kezdve edző, úgyhogy ő azért tényleg jó fiatalon kezdte a karrierjét, és többszörös bajnoki ezüstérmes is a francia bajnokságban, itt pedig majd passzívnál kell próbálkozni. Auchnál lesz a lövő helyzet, meg is próbálja ellőni, hát ez magasan kapu fölé száll, nem kellett játékba avatkoznia az argentinok kapusának, ahol egyébként Menucci kezdett a kapuban. Most ez egy jó védekezés. Lemegy a labda a szélre, és a kapufáról azt mondtam volna először, hogy kijön, de az bepattant bizony a gólvonal mögül jön ki a labda. Úgyhogy ezzel így már 3-0. Erősen bekezdenek az argentinok, és jól látjuk is a visszajátszás alapján, hogy ez ténylegesen bent volt ez a labda. Úgyhogy Argentína már 3 gólos előnyben. A játékvezetőnek van lehetősége visszanézni, hogy a teljes terjedelmével áthaladta jól, de elég határozott volt a játékvezető, jól látta, jó szögben volt, hogy ez nem kérdés, hogy gól volt. Így van, úgyhogy Garcia góljával ezúttal 3-0, és 4 perccel tart a találkozó, egyelőre még nincs gólja Tunéziának, viszont most ehhez közelebb kerülhetnek, hiszen jön egy kiállítás argentin oldalon. Belhadj az, aki ezt kiharcolta, jól láthatjuk. Szerintem egy egyértelmű szituáció. Egyértelműen megfogta őt Gavilán. Ez az első kiállítása a mai találkozón. Volt már neki korábban egyébként a világbajnokságon. Játékvezetői szempontból talán nem egy könnyű találkozó, ami a két csapat játék stílusát illeti. Azért sokszor elmondtuk velük kapcsolatban ezen a világbajnokságon, hogy nagyon furcsa kézilabdát játszik mindkét csapat, és nem azok a megszokott figurák vannak gyakran elővéve egyik oldalon sem, amiket szoktunk látni. Akár ahogy te is említetted, ugye ezek a furcsa technikai hibák, néha olyan kiszámíthatatlan az egész játék, amikor őket látjuk, szóval nem egy olyan, mint amikor az ember tényleg egy holland-francia meccset néz például. Nem, főleg hát európai játékvezetőkről van szó, más stílushoz vannak szokva, és nem csak a technikák, a taktikák lehetnek furcsák, hanem maga a játékosoknak a mozgása is teljesen más ütemben kézilabdáznak, más ritmusban kézilabdáznak. Tehát ez az, amit a játékvezetőknek azért hozzá kell szokniuk ez a stílushoz is. Karsten pedig második gólját is megszerzi, ezzel már 4-0. Talán erre azért kevesebben számítottunk, hogy ennyire simán indul a találkozó, már 4-0, és még mindig nincs gólja Tunéziának. Lassan 5,5 percet tart a mérkőzés, és most ugye ember hátrányban tudott betalálni Argentína, de megszületik az első tunéziai találat. Djelezi a szerzője, Djelezivel kapcsolatban ugye mindenképpen el kell mondanunk azt, hogy 34 éves beállóról van szó egyébként, hogy a lengyelek ellen egy nagyon csúnya sérülése volt, ugye ott az eszméletét is elvesztette egy pár pillanatra, akkor Pankovskával ütköztek. Pankovskát ki is állították az eset után, de szerencsére itt van és tudta folytatni a világbajnokságot. Nagyon fontos, meghatározó tagja ő ennek a tunéziai válogatottnak. És Argentína pedig üres kapuval tud támadni, mindjárt lejár a kiállítás, és egy következő gól, amit megint csak Karsten szerez, nagyon-nagyon bekezd, eddig 3-ból 3, és 6 perc alatt már az 5. gólja ez az argentin csapatnak. Egyelőre szinte hibátlanok ezek a helyzet kihasználások, ezek a szituációk. Igen, mondjuk sokat nem kellett tennie azért, hogy helyzetbe kerüljön itt a jobb kettes tunéziai védő. Egyelőre még nincs a helyzet magaslatán. És egyelőre Auch sem tudja hozzátenni a magáét, viszont majdnem mondtam volna, hogy jön egy jó bejátszás, azonban nem jutott el ez Djelezihez. És Auch van bent, megpróbál irányítani. Hakana kapja a labdát, ő próbál bemenni, inkább leteszi a szélre, és ez egyébként egy nagyon szép megoldás. Szép góllal zárkózik közelebb Tunézia csapata, Zelfani a gólszerző, itt láthatjuk, szépen megnézte a helyet, és a kapus mögött, a kapus fölött a hálóba bombázott. Egyelőre viszont azt tényleg, amit az előbb is mondtál, nagyon könnyen szerzi Argentína a gólokat, 7 perc alatt már a 6. találatuk, és megint csak nem volt igazán ellenálló ez a védelem. Itt most Bono tudott bemenni. Hát teljesen más ritmusban kézilabdázik Argentína, sokkal gyorsabbak, sokkal aktívabbak, energikusabbak. A tunéziai válogatott egyelőre abszolút
nem azt mondom, hogy nagyon jó játékot vártunk tőlük, de azért ennél mindenféleképpen többre számítottunk. És főleg az érdekes, hogy itt az argentin csapatnál, ahogy itt átvésültem a statisztikát a mérkőzés előtt, egyébként nagyon gyenge lövő százalékokat láttunk idáig a világbajnokságon, és erre majd előre rácáfolnak, mert nagyon könnyen és gyorsan szerzik a találatokat. Bonóval kapcsolatban is, aki az előző gólt szerezte, 16 gólja volt idáig a világbajnokságon, de hát 32 találatból ért el, egy 50%-os lövő százaléknál tartott, és nagyon sokaknál van, ilyen 40-50%-os mérleg volt a VB előtt az argentinok részéről. Na hát most ezen tudnak javítani, úgy tűnik, ez idáig. Igen, itt nem az a mentalitási játékosok, akik 2-3 hiba után kedvüket szegnék a lövésre. Egyébként ez egy szimpatikus, meg egy jó hozzáállás, mert annál rosszabb nincs is, hogyha hamar elmegy a játékos kedve a lövéstől, és nagyon passzívá válik. Viszont most jön ismét egy szép megoldás tunéziai oldalról. Belhadj a gólszerző első lövése volt a találkozón. Úgyhogy most ez a 4 gólos különbség, ez a 4 gólos differencia tűnik úgy, hogy megmarad a két csapat között, kicsit befagyott ez a 4 gólos különbség. És egyelőre sok gólt látunk, amit te is vártál a mérkőzés előtt, ugye most 8,5 perc alatt már 10 találat. A végén lehet, hogy ilyen 50-55-60 gól környékére is el tudnak jutni a csapatok. Láttunk már sok gólos mérkőzést a mérkőzésen, Kávótól pedig a második találatát látjuk a találkozón. 2-ből 2-nél tart a jobb átlövő, nagyon szépen vitte be ezt is, de tény, hogy ez a tunéziai védelem nem tűnik annyira acélosnak a mai napon. 8-3 tehát. A Tunézia támadásra mutatott már életjeleket magából, szépen húzták el jobb oldalra és kétszer a labdát, az előtt bal oldalon szépen törtek be 1-2-es között, de a védekezésük az nagyon passzív. Most Hamrouni is a pályán, viszont most Zelfani nem tudja bevinni a labdát a szélről. Lezi van bent beállóban, Belhadj az, aki irányít, Hamrounit látjuk itt a jobb átlövő pozícióban, itt pedig egy mellé dobott labdát látunk, egy kihagyott kísérletet. 20-as mezben Rezgui volt az, aki kísérletezett. Amennyire az argentin oldalon szép ez a 8 gól, 9,5, most már lassan 10 perc játék alatt, addig viszont tunéziai részről ez a 3 találat 10 perc alatt azért elég gyengécskének mondható. Mindenféleképpen sokkal több kell tőlük, hogy a szorosság karakter nézte a mérkőzést, bár itt az elmúlt 10 perc képe alapján az argentinok sokkal motiváltabbnak és frissebbnek tűnnek, mint ők. És Kávó most hibázott azért egy lövést, idáig 2-ből 2-nél tartott, most ez az első rontott kísérlete a mai találkozón. Úgyhogy ismét visszajöhet 4 gólos hátrányba tunéziaiak csapata. Itt viszont támadó szabálytalanság, átfutott középen a beálló, úgyhogy Argentína megkapja a labdát, és most jöhetnek már Bonóék. És nem így vissza hozzá a labda, nem kapja meg. Ezúttal már nála Bono. Kávóval az összjáték, illetve Karstennel. Itt most a belső játékosai az argentinoknak. Buri volt szabálytalan, egyébként őt is sokszor láttuk védekezésben ezen a világbajnokságon. Most is ő az, aki kilép, és megpróbálta Bonót megfogni, viszont nincsen talált, és nem is fúj a játékvezető, talán egy adható falt lett volna ez Kávóval szemben. Így viszont most rohanhatnak az afrikaiak, hát mire kimondom, addigra jön egy eladott labda, és így nem tudnak vele megindulni, és nincs belőle helyzet. Egyébként a 2024-es Afrika bajnokságon lett bronzérmes Tunézia, így jutott el a világbajnokságra, ott Angola és Szenegál mögött végeztek, de például Egyiptomot megverték ők is azon a találkozón, vagy azon a világeseményen, azon a kontinens viadalon, és így tudták kvalifikálni magukat. Tehát amit pedig az egész VB-t illeti, talán arról most így van időnk beszélni, hogy azért az európai csapatok dominanciája továbbra is úgy tűnik, hogy változatlan, hiszen ha megnézzük, hogy a legjobb 8 közé kik azok, akik eljutnak, akkor nyilván Dánián és
Magyarországon kívül a többi csoportot is megnézve, Németország, Montenegró, Franciaország, Hollandia és Norvégia is ott van, tehát 7 európai csapat lesz a legjobb 8 között. Egyedüliként, aki ott van nem európai országként, az Brazília. Ők azok, akik ott lesznek majd a legjobb 8 között, ez már ugye matematikailag is biztos, ugye ez már lezárult, az a középdöntős csoport, és igaz, Norvégiától kaptak egy nagy-nagy verést a tegnapi napon, de biztosan ott lesznek, és ők majd a német-Montenegró párosból kapnak ellenfelet, sőt, tehát pontosan tudjuk azt, hogy Németországgal játszanak, a másik házi gazdájával ennek a világbajnokságnak. És egyelőre Jelezihez nagyon kevés labda jut el, ami a beállós játékot illeti. Ugye volt róla szó korábban, itt már mi is említettük, hogy gyakran erőltették ezt a beállós játékot a tunéz oldalon, és sokszor tényleg megpróbálták valahogyan, de eljutatni a labdát Jelezihez. Na most ez a mai találkozón egyelőre nem működik, pedig azért ez az argentin fal sem az a legmagasabb, legmasszívabb, legfizikálisabb fal. És az előző mérkőzésekre jellemző volt, ahogy mondott, hogy a tunéziek a beállót keresték. Jelezi a legalacsonyabbuk, de van már 2 magasabb játékosuk, akik szintén kerestek folyamatosan a játékosok. Nyilván ezt látják, az argentinok is készültek erre, illetve nem magasak az argentinok, de azért lábbal elég jól védekeznek, lábbal agresszívak, folyamatosan meg tudják kerülni, nem maradnak zárásban. Úgyhogy emiatt van kevés lehetősége most a beállósoknak. És továbbra is nagyon könnyen szerzi Argentina gólokat, most éppen Karsten volt eredményes, és ez már a 10. argentin találat volt. On joue Thiago avec pivot ailier dans le 1-2. Hop, on y va, ça sort, on attaque ou 1. Thiago avec pivot avec ailier dans le 1-2 ou 1. On repart. Salma arrière gauche. Amal demi-centre. Fadwa Eya. Luna. Fatma. Az időkérés során, az időkérés alatt láthattunk egy kis statisztikát a mérkőzés eddigi alakulásával kapcsolatban, és azért az egy érdekes adat volt, amire felkaptam a fejem, hogy 3 gólnál tart ugye Tunézia, és így vannak 50%-os lövési mutatóval. Az azt jelenti, hogy összesen 6 lövésük volt idáig a mérkőzésen, ami azért, hát mondjuk úgy, hogy többre számítottunk. Akkor nem is olyan rosszak, igaz? Igen. 50%-kal lőttek. Nem, hát ja, nem véletlenül ideges Pablo Morales is, gondolom, nem ezt beszélték meg, hogy így fognak beleállni a mérkőzésbe, nem sok minden teljesíthettek a lányok, amit megbeszéltek. Egyrészt nem is tűnnek túl motiváltnak, nagyon úgy tűnik, hogy inkább csak letudni szeretnék ezt a mérkőzést. Az argentinok, hogy pont ellenkezőleg álltak bele, ők meg nagyon motiváltnak tűnnek, élvezik a játékot, és tartok tőle, hogy itt ez egy nagy különbségű győzelem lesz az Argentina számára. Hamroni az, aki lerakja a szélre a labdát, és jön egy BD, és talán a mérkőzés eddigi legnagyobb kapus bravúrja, egy nagyon szép zicsert fogott Menucci, Valentina Menucci az argentinok kapujában. És ezt egyelőre nem tudják Karstenék megoldani, ez viszont egy gyönyörű szép megoldás. Fantasztikus találattal jelentkezik Campigli. Campigli az, aki és kalandos volt, amíg odaért a labda, de a befejezés szép volt. És nagyon szép ejtés, tényleg egy finom kis átemelés, szép csukló mozdulattal oldotta ezt meg az argentinok játékosa, Campigli. Egyébként már 31 éves, ő is a rutinosabbak közé tartozik az argentin oldalon. Hát láttunk már tőle sok gólt is ezen a világbajnokságon, legalábbis magához képest. Azért eredményes volt, ő is 50%-on lő idáig, ami az egész tornát illeti, a torna átlagát. Ugye Bono az, aki még kiemelkedett ebből az argentin csapatból, hogy korábban szó volt róla, ő már a 20. találatát szeretné megszerezni a mai napon. De hát Cavo már 20-nál volt a találkozót megelőzően, és Karsten pedig 27-nél, ő volt ugye a legeredményesebb argentin oldalról. Pedig ismét egy kihagyott helyzet, de most megkapják a labdát pirosmezes csapat tagjai.
Hamrun itt nagyon sokat játszották az egész világbajnokságon, őt gyakran láthattuk, hogy próbálja szervezni a játékot a jobb átlövő irányító pozícióban. És nagyon érdekes jelenetek, és nagyon érdekes helyről vállalta el ezt a lövést Hamruni. Miután visszakerült hozzá a labda, nagyon belekényszerítették ebbe a mozdulatba, de Ez a ritkán látható jelenetek. viszonylag ritkán látható jelenet, igen. Most ismét támadásban Tunézia. Viszont egy újabb labdavesztés, és tényleg az, amit látunk is, egyrészt az, hogy milyen rég nem talált be Tunézia, 7,5 perce nem voltak eredményesek, másrészt pedig az, hogy sokkal körülményesebbek az ő támadások, nincs ez a dinamika, mint amit most éppen látunk, de tegyük hozzá, hogy egy nagyon szép védést látunk, nem Kadem az, aki ezt a bravúrt bemutatja, és először tud hozzászólni ez a találkozóhoz. De hát nézzük meg ezt a védekezést, tehát méterekre egymástól, egymás mellett a tunéziai védelem tagjai nagyon könnyen tudják ezeket a betöréseket végigcsinálni az argentin csapat játékosai, pedig majd most törlésre lesz szükség. Egyre teljes káosz, a Tunézia válogatott visszarendeződéssel le is marad, mindig valaki nem jó pozícióba futnak vissza, nagyon könnyen kerülnek helyzetbe az argentinok. És azt is érdemes megnéznünk, hogy sokkal tovább támad egyébként Tunézia, tehát sokkal hosszabb támadásokat vezet, de nem eredményesek ezekből a hosszabb támadásokból. Az argentinok pár passzból, egy-egy lövőcselből, egy-egy betörésből nagyon könnyedén kerülnek zicserbe ez idáig. Hát most Aucsnál a labda, jönne a labda Dzslezihez, de nem jut el hozzá, ismét csak Argentina támadhat. De megmondom őszintén, nem számítottam arra, hogy már az első félidőben ilyen nagy különbség lesz a csapatok között, de ugye mondtad itt a mérkőzés előtt, amikor kérdeztelek, hogy benne van tényleg a nagy arányú különbség, na de az, hogy ennyire hamar megtörténik. Emlékeztetünk például akár a hollandok elleni mérkőzésére Tunéziának, ott például az első 10-15 perc még egészen rendben volt, hiszen ott nem voltak messze a hollandoktól, aztán nyilván persze második félidőben már kijött egy nagy különbség, és folyamatosan növelte előnyét a házigazda, az egyik házigazda, de hát itt most az elején már lelépik őket az argentinok, az első félidőnek már túl vagyunk a felén. Hollandia ellen egyébként kifejezetten szép dolgaik is voltak, azért is gondoltam, vagy bíztam benne, hogy azért szorosabb mérkőzést láthatunk. De most meg azért is támadnak ennyire nagyon sokáig, mert nem találják az ellenszerét az argentin védelemnek, mindenki egyénileg próbálkozik, sok a technikai hiba, eladott labda, nem találják az ellenszerét ennek a gyorslábú argentin védelemnek. És most emberelőnyben talált be Argentina, Garcia volt eredményes, második gólja volt a találkozón. De szintén ezt is egy passzból lejátszották, az emberelőnyt és zicser volt. Aucsnál a labda, aztán Hamrunihoz kerül, nem találnak lövőhelyzetet, és megint csak egy eladott labdát, rengeteg technikai hiba. És jött volna egyből a büntetés ezért, de most nem találta el Garcia a kaput. Üres kapunál ezt elvállalja. Hát egyébként egy jó méterrel tévedett. Tehát nyilván ezt el kellett vállalni, még valamivel több mint egy perc. Tunézia ember hátrányából. Hamrunit kell egy picit összeszedni, ápolni, lehet, hogy cserét is fog kérni. Nagyon-nagyon sokat dolgozott idáig ezen az egész világbajnokságon, őt rengeteget láttuk a pályán. És tényleg, ahogy említed is, voltak nagyon szép dolgai. Ő a legeredményesebb válogatottban, és ezért ez a kerekítve 5-ös gól per meccs mutató, egyébként ez nem rossz. Nyilván ebből kellett volna több pirosmezeseknél ezen a világbajnokságon, hogy még tovább jussanak. És főleg azért, ha azt megnézzük, hogy ugye Ausztriát meg tudták verni a legutolsó találkozójukon, ráadásul úgy verték meg őket, hogy a második félidőben még csak döntetlen sem volt az állás, végigvezettek az egész második játékrészben, és így is meg tudták verni Ausztriát. Ehhez képest ez a mai nap, ez egyelőre nem róluk szól, igaz, most jön egy szép kapus teljesítmény ismét MKDM-től, és akkor Aucs helyzetben, és ezt most értékesíti is, most 8 közte, első gólja a találkozón a jobb átlövőnek. Nem, hát nyilván a mai teljesítményüket látva furcsálhatjuk, hogy megverték Ausztriát, aznap teljesen más játékot tudtak mutatni, de hát az vett ki belőlük ilyen sokat. Főleg úgy, hogy az osztrákok ugye 4-jel verték meg ezt az argentin csapatot. Itt azért így nehéz összerakni ezt a képet, hogy akkor most pontosan mi is történik, mert Argentina
ott nem volt igazán meccsben az osztrákok ellen, ehhez képest Tunézia megverte őket, és most amikor az egymás elleni találkozójuk van, akkor egyelőre azt látjuk, hogy ilyen 7-8 gólos különbségnél próbál csak egyáltalán kapaszkodni Tunézia ebbe a mérkőzésben, most csere irányító poszton, és ott láthatjuk 18-assal Ben Hassint, ő az, aki megérkezett most a pályára. Leginkább védelembe szokott csak a pályán lenni. Stauch hagyja ott a labdát Hassinnak, aztán a szélső, na ez most egy gyönyörű szép megoldás, na hát igen, talán ez az, amit hiányoltunk, ezt most nagyon szépen játszották le, és Auch második gólját szerzi a találkozón. Igen, ebben volt egy kis elképzelés, volt labda nélküli mozgás, voltak helycserék benne, egyből lett hely, úgyhogy egyénileg erőlködik mindenki, abban nagyon nehezen fognak tudni eredményesek lenni. Ezért azt megnézve az összképet, hogy mindjárt 20 percet tart a találkozó, és az 5. gólját szerezte mindösszesen Tunézia, azért tényleg ez az, ami jól leírja ezt a találkozót, hogy támadásban egyelőre elég halovány, pirosmezes együttes, viszont most ismét egy labdaszerzés, lehet, hogy itt az utolsó 10 percet megnyomva azért közelebb érhetnének, akkor azért nem dőlne el idő előtt ez a találkozó, amihez egyelőre még közel vagyunk. 21. percbe lépünk, 12-5-ös argentin vezetésnél támad Tunézia. Ben Hassin. Most csere volt ugye beálló pozícióban is, ahogy láthatjuk. Mostefawi az, aki bent van. Most Cselezi kapott egy kis pihenőt, ez viszont egy falt. Ben Hassin próbált meg bemenni. És ez viszont egy nagyon szép befejezés. Ben Abdallah a gólszerzője. Első találata neki is ezen a mai találkozón. Szélső játékot sem láttunk eleget idáig a találkozón itt a tunéziaiak részéről. De most ez egy szép megoldás volt. Ráadásul bent feküdt ugye az egyik argentin játékos, tehát ha kimarad, lehet, hogy még 7 méteres is lett volna belőle. Igen, az biztos, hogy 7 méteres lett volna. Viszont 6 gólra zárkózott Tunézia, azonban jön egyből a válasz, és ismét egy szélső gól. Ezúttal Frelier a szerzője. Ugye ebből a pozícióban már Garcia is volt eredményes a mai napon. A jobb szélről már nem az első argentin találat. 13-6 tehát. Auchhoz nem jut el a labda, és már egy támadó szabálytalanság. Viszont 14. találatáért támadhat Argentína. És szintén most történt egy sorcsere az elmúlt percekben, most Kávóék azok, akik pihennek. Aztán mire kimondom, megjelenik ő támadásban, most ő az irányító, őt látjuk a képen. Casasolával az összjáték, most Casasola. Ez 7 méteres lesz, így van. Egyértelmű a szituáció. És nagyon bátran megy be a falba Romero. Nagyon könnyedén tud betörni. Ahogy látjuk, hogy ezekkel a betörésekkel nem tud mit kezdeni Tunézia igazán ezen a találkozón. Nyilván nem csak ez az egy a probléma, de hát egyelőre ez mindenképpen az egyik legnagyobb. És Karsten lövő százaléka a másik problémája Tunéziának, hiszen ő nagyon-nagyon eredményes. Ismét csak értékesíti a 7 méterest. És ezzel Tunézia hátránya nő, 14-6. Ben Hassin próbálkozik, Ben Hassin menne be, ez is 7 méteres lesz. Itt azért ezt lehetett látni mindkét csapatnál, hogy azért mind támadásban ügyesen harcoltak ki 7 métereseket a világbajnokságon, de nagyon sokat össze is szedtek a saját oldalukon, azért itt rengetegszer láttunk belülvédekezéseket, helyenként indokolatlan faltokat, és hát a védekezésére azért egyik csapat sem lehet igazán büszke ezen a világbajnokságon. Hamrouni a 7 méteressel, itt viszont jön egy védés, és még egy védés, dupla védés. Na ez egy nagyon szép jelenet volt, Menucci. Volt már egy-két bravúrja a találkozón, de ez volt idáig a legszebb. Hamrouninak nagyon nem megy ma a játék. Kicsit enerváltnak is tűnik, valószínűleg ő már azért eléggé a végét járja, ami az energia szintjét illeti. Érdekes, hogy pont őt emeltük ki, ugye, meg hát nyilván
volt is vele kapcsolatban mit kiemelni. Egyébként 13 gólja volt 7 méteresből eddig ezen a világbajnokságon, és ez 14 kísérletből ért el, ezt tegyük hozzá, hogy vele kapcsolatban azért ez egy nagyon szép mutató volt. Hát most jött egy hiba, de Mkadem védésével nem kerül nagyobb hátrányba Tunézia. Most Hamrouni kapott is egy kis pihenőt. Ben Hassinnál a labda, keresnék a beállót, de nem találják meg. Két Ben Hassin most egymás mellett a pályán. Maissa Ben Hassin az 55-ös játékos, őt láthatjuk most a labdával, aztán teszi Aucsnak, és most egy szép labda a szélre, és ez már gól is. Ben Abdallah második találata. Próbálták csapdázni a hosszú átadást, de itt a fiatal balátlövő egyébként szépen vette észre, hogy keresztpasszal teret tud nyerni, és ennek volt köszönhető, hogy ekkora hely volt jobb szélen. Az argentinok gyakran szokták megnyitni így a védekezésüket, ugye nem egy magas fal az övék, cserébe ez a zavaró játék, ez a zavarás védekezésben, azért ez gyakran volt rájuk jellemző. Hát itt ha lejutott volna a labda a szélre, akkor egy zicserbe kerülhetett volna Bolling. Ehhez képest most újra kezdheti támadását Argentína. Romero keresi a lövőhelyzetet, nem találja meg. Aztán Casasolához, ő viszont nagyon szépen. Megint csak itt a 2-3-as védők között nagyon könnyedén kerülnek lövőhelyzetbe az argentinok. Casasola első találata a mai mérkőzésen. Mint a tunéz védelemnek a jobb oldala, a jobb 2-es, jobb 3-as védőkük, ez eléggé a gyenge pontja. Nem mintha nagyon erős lenne ma ez a védelem, de ők ebből is egy picit kilógnak elfelé. És már 15 kapott gólnál tartanak, és ismét egy hiba támadásban. Hát itt könnyen lehet, hogy akár 20 gól környékére is eljuthat az első félidőben Argentína, hogyha ez a tendencia így folytatódik. És most megint megy le a szélre a labda, ez így Zicser, és jön a gól is rá egyből, Bolling. Ha jól számolom, az első találata így van, először eredményes ezen a mai találkozón. Hát megint csak teljesen üresen a szélső, pedig nincs emberhátrányos szituáció, nem arról van szó, hogy valaki fönt marad, egyszerűen csak nem tudnak odaérni, és a szélről is most már ez nem is tudom, 4., 5. argentin gól volt a találkozón. Hát alapvetően teljesen rosszul helyezkedett, most megint a jobb szélső védő volt a balátlövővel szemben. Teljesen indokolatlanul. Úgyhogy ezért is volt ekkora hely most meg az argentin bal szélsőnek. Most Ben Hassin harcolt ki egy 7 méterest. Maissa Ben Hassin. Ja, ahogy említettem, van egy másik Ben Hassin is a csapatban, ő Amal Ben Hassin. Ezúttal pedig Auch az, aki ott van a 7 méteresnél, és ezt most értékesítik is. Harmadik gólja a találkozón. Hát, ahogy arról beszéltünk, hogy 20 köré juthat el Argentína, és most ugye ezért tegyük hozzá, hogy ember hátrányban fognak támadni a dél-amerikaiak. Jött egy 2 perces kiállítás is a 7 méteres mellé. De ahogy arról beszéltünk, hogy 20 köré eljutott Argentína, talán Tunéziánál ez a 10 gól vagy 10 gól fölé jutni itt az első félidőben az lehet a cél. Egy 3,5 perc szűken az első félidőből, és jön egy időkérés is argentin oldalon. Vamos a ver si sigue la mixta o la vuelve a bajar. Si lo vuelve a bajar, ¿qué jugamos? Bueno, si lo vuelve a bajar eso. Si no, jugamos con sol abierta acá y un apoyo cortito de Malena para separar estas dos y que Martu venga un poquito sin pelota acá. A partir de que vienen sin pelota, si viene la ayuda, atenta Sol. Después de esto para ir y Colo para recuperar la anchura, ¿ok? Y pases, no des, no, quédate allá. Solo si la ves trabada, te dice. ¿Listo? Hát talán Pablo Morel arca mindent elmond eddig a tunéz teljesítményről, és egyébként azt volt érdekes figyelni itt az időkérés közben, hogy átlagban azért 38 másodpercig támad Tunézia, míg Argentinánál ez a szám 27, sokkal gyorsabban oldják meg a támadásaikat a dél-amerikaiak, és most is ugyanerre látunk egy példát, igaz, most jön egy szép védés, vagy mondhatnám úgy akár, hogy egy gyengébb befejezés, de
de ez egyértelműen látszik, hogy sokkal körülményesebb Tunézia csapata a mai találkozón, sokkal nehezebben kerülnek lövőhelyzetbe, sok passzal próbálkoznak, de ez ígyszerben nagyon nehezen kerülnek. Na most itt jön egy betörés, és jön rá egy 7 méteres is. Ben Hassin volt bátor, és ő ment be, illetve még egy dolgot szerettem volna kiemelni, hogy a lövő százalékban is nagyon nagy a különbség a két oldal között. És az eladott labdákban is. Tehát a Tunéz oldalon 10 eladott labda van, Argentinoknál 1. Ez is hatalmas különbség, meg egy fél idő alatt 10 technikai hiba eladott labda, az már nagyon magas szám. És ebből is fakad az, hogy mindösszesen a 9. gólját szerezheti Tunézia a mai mérkőzésen. Aucs van ismét a 7 méteresnél, és ő most ismét eredményes. Ugye Hamrounival kapcsolatban mondtuk azt, hogy nagyon jó százalékban értékesítette a büntetőket a világbajnokságon. Ugye ő volt az, aki kihagyta az ominózus büntetőt, ami után ott 2-t is védett Menucci. Azóta viszont Aucs most 2-ből 2, ami a 7 métereseket illeti. Itt jön egy szélső befutás, de aztán nem kapja meg a labdát. A szélső most viszont már igen. Bollingnál a labda. Jön vissza és megtalálják a beállót. Hát ebből biztos, hogy 7 méteres lesz, így van. Hetesek számában azért jól fogunk állni a mai mérkőzés végén, azt érzem. Most éppen Ascounét fogták meg, és hát egy egyértelmű belülvédekezést látunk. És jön a 7 métereshez Karsten ismét. Nagyon magabiztosan dobta idáig a találkozón, és most is nagyon könnyedén értékesíti. Hát tényleg valahogy a 20 gól környéke az meg lehet Argentinának ebben a félidőben, ebben a játékrészben. Már 17-nél tartanak, és hamarosan a 10 gólos különbséghez is eljuthatunk. De most ez ellen próbál tenni Tunézia, és egy szép megoldással Ben Abdallah, harmadik találata a mai mérkőzésen. Ugye idáig a legnagyobb különbség 9 gól volt, ott 12-3-nál. Nagyon állva hagyták Tunéziát. Most viszont egy picit közelebb tudnak zárkózni, most 7 közte. Romero a labdával, jön a bejátszás, viszont a kapufáról ez most kifele pattan. Egyszer már volt nagy szerencséjük kapufával kapcsolatban az argentinoknak a mérkőzésen, most ezúttal ellenük volt. Romero már a második nem szép. Gólpaszt érő paszt adja, de vele hibázott a beállós. Ben Hassin. Aucs. Vissza Ben Hassinnak. És megint csak a két Ben Hassin a pályán. Ezúttal Maissa Ben Hassin. Megint csak passzívig elmegy a játék, nem találnak lövőhelyzetet. Tunéz oldalon, aztán ott jön egy kísérlet, erre így nem lesz 7 méteres. Nem lesz 7 méteres. Cserébe a labda marad Tunéziánál. És szépen lassan már az első félidő utolsó percébe jutottunk el. A 30. minutum. Valamivel kevesebb, mint fél perc az első félidőből. Ben Hassin. Aucs. Majd jön a másik Ben Hassin, és le a szélre a labda, de jön ismét egy védés. Menucci azért többször is hozzá tud szólni ez a találkozóhoz. Sokkal többet, mint a kollégája a túloldalon, ez egyértelműen látszik. És sokszor tényleg nagyon kikényszerített, rossz szituációkból próbálnak lőni. Tunéziai csapat tagjai a tunéz együttesnél. Itt viszont letelik az első 30 perc, és 17-10-es argentin vezetés. Itt még lesz talán egy időn túli szabaddobás. Igen, azt még szeretné játékvezetővel elvégezni valaki, de senki nem nagyon kívánja ezt megtenni. Most Cavó megérkezik. Hát mondjuk, ha onnan bedobja, akkor a VB gólja az nyilvánvaló, de talán erre látok most kevesebb esélyt. Igen, csak eldobja, és akkor ezzel ér véget, tehát az első félidő 17-10-re vezet Argentina, végigvezetve magabiztosan, jól kézilabdázik a dél-amerikai együttes, és mondjuk azt, hogy azért ehhez az is kell, ehhez a különbséghez, hogy Tunézia viszont magához képest is gyenge teljesítmény nyújtott az első félidőben, úgyhogy majd innen jön a folytatás a Nemzeti Sporthíradó után, hogy maradjanak az M4 Sporttal a szünetben is, aztán pedig várjuk vissza önöket a folytatásra. Argentina nagyon jó úton jár afelé, hogy első győzelmét szerezze a középdöntőben itt a világbajnokságon. Ugye egy mérkőzést már nyertek ezen a tornán, Egyiptomot
győzték le 27-14-re, azzal jutottak el egyáltalán a középdöntőbe, annak okán vannak itt, és így láthatjuk Argentínát. Ugye Tunéziának már van 2 győzelme is ezen a világbajnokságon, hát most nagyon messze vannak ettől a harmadiktól, pedig ugye Ausztriát legyőzve jöttek erre a mai találkozóra, és ott egy egész magabiztos játékot láttunk tőlük, főleg a második félidőben, ugye Kínát verték meg még az osztrákokon kívül, ott 34-28-ra tudtak nyerni, tehát ott is sok dobott gólt láttunk tőlük, helyenként ott is szép kézilabdát, ehhez képest a mai napon nem kaptuk meg az ő oldalukról azt, amit várhattunk, és egyelőre nagyon sok hibával játszanak, nagyon körülményesen játszanak, és védekezésben is elég gyengék. Milyen második félidőre lehet kilátás ezután? Kacirsz Dáviddal nézzük ugyanúgy a találkozót. Hát én nem gondolnám, hogy nagy változás lesz az első félidőhez képest. Szerintem az argentinok futni fognak, már látszik, hogy ők nagyon élvezik a játékot, hogy itt vannak, és eleve itt vannak a világbajnokságon, és jól is megy nekik a játék. A tunéziaknak nem szenvedősnek tűnik ez a mai nap, ők szerintem már inkább csak túl lenni szeretnének ezen az egész mérkőzésen, a világbajnokságon. Az biztos, hogy van egy sokkal szebb arcuk, amit láttunk azért már tőlük periódusokban, de ez a mai meccsen nem nagyon látom rajtuk, hogy mi lehetne az, ami kizökkenti őket ebből a gödörből. Bár biztos a félidőben azért az edzőjük kicsit megpróbálta felpörgetni őket. Ez biztos, hogy volt mondandója Pablo Morelnek, és ugye beszélgettünk a találkozó legelén arról, hogy ez a felszabadultság, ugye utolsó mérkőzés mindkét oldalon vajon kire milyen hatással lehet, és hát azért azt egyértelműen megállapíthatjuk, hogy ez a plusz 7-es különbség, ami most ott van Argentína mellett, és 7 góllal vezetnek 17-10-re, ez egyértelműen megmutatja azt, hogy egyelőre ők tudnak abból meríteni, hogy ez most már egy felszabadult utolsó találkozó. Itt láthattuk egyébként a bejövő képeken, a félidőben azt figyeltük itt, hogy itt a karácsonyi dallamok felcsendültek a csarnokban, és amíg az argentin oldalon láttunk egyfajta ilyen örömködés, tényleg egy felszabadult táncikálás is volt, itt minden volt a félidőben, hogy tényleg ők élvezik ezt az egészet, és nekik egy nagy dolog az, hogy itt vannak, és hogy ezt a mai találkozót is egyértelműen pozitívan fogják föl. Addig tunéziai oldalon, a tunéz csapatnál azt látjuk, hogy sokkal inkább csak túl akarnak lenni ezen talán, vagy nem is tudom, hogy lehetne ezt jól megfogalmazni, de hogy nem olyan élesek a mai napon, nem elég koncentráltak. Most Zsrezi az, aki majd visszatér beállóban, őt láthatjuk a labdával ott a kezdőkörben, és el is kezdődik a második félidő, tehát 17-10-es argentin vezetésről. Továbbra is kiemelvén, hogy ugye ez a csoport utolsó fordulója, ebben a középdöntős csoportban is lezárulnak a küzdelmek, és ugye hamarosan már a negyeddöntők következnek. Most élesedik majd igazán a világbajnokság, és a kedves nézők kedvéért azért mondjuk el azt is, hogy ennek a csoportnak a győztesével találkozik majd a magyar válogatott a negyeddöntőben. Ennek okán hívom fel a figyelmet arra, hogy a mai estén majd Franciaország-Hollandia találkozót láthatnak az M4 Sporton élőben, és ugye nagyon fontos lesz azt látnunk, azt monitoroznunk, figyelnünk, hogy vajon kivel találkozik a magyar válogatott, és vajon milyen játékot mutat az a csapat, akivel találkozik a magyar válogatott. Nem tudom, hogy inkább Franciaországnak vagy Hollandiának örülnénk jobban. Mindkét csapat nagyon jó, és nagyon jó formában is vannak. Én is gondolkoztam el, talán a francia válogatottnak a játéka, és az, hogy az Európa-bajnokságon legyőztük őket, talán ők lehetnek egy fokkal, bármennyire is azért fura ezt így kimondani, egy fokkal könnyebb ellenfél. A hollandok ugye a hazai rendezésű világbajnokságon nagyon motiváltak, nagyon mennek, vannak játékosok, akik már bejelentették az utolsó világversenyük, extra motiváltan kézilabdáznak. Mind a két válogatott nagyon jó, mind a két válogatott nagyon nehéz mérkőzés várna ránk, vagy vár ránk, de talán én azt gondolom, hogy a francia válogatott a játék stílusa közelebb állhat hozzánk. Közben pedig egy gólváltást láthattunk itt az első percekben a második félidő elején. Zsrezi az, aki eredményes tudott lenni, és most ezzel megint csak 7 gól közte, 7 gól a két csapat között. Most lépte át egyáltalán ezt a 10 gólos határt Tunézia, most szerezték a 11. találatukat, ami azért így 32 percnyi játék után nem annyira erős, de talán az a 18 kapott, az még fájdalmasabb náluk, és a védekezéssel rengeteg problémájuk volt itt az első félidőben. Hát látjuk majd, hogy itt a másodikban vajon tudnak-e Ben Hassinék ezen javítani.
és éppen Hakanánál a labda, ő próbálja megtalálni a beállót, és most nagyon szépen meg is találják. Zselezi gyorsan, 2 perc alatt kétszer eredményes, és láthatjuk a százalékát is, hogy eddig hibátlan lövő teljesítmény tőle ezen a találkozón. 3-ból 3, ez talán egy kínai figura lett volna. Ritkán látható befejezése, már el is futott a játékos társ. Érdekes dolgokat látunk ma. Nem számított rá, igen, át akarta lőni a túloldalra. Egyébként egyre többször látjuk ezt a megoldást a szélső játékosoktól, de most jobb szélső játékos nem számított rá. De az előbb egyébként meg egy szép 2-2-es játékelosztás, lebontást láthattunk a tunéziai válogatottól. Nagyon mélyen megnyitották a falat az argentinok, az nem jött össze, úgyhogy most visszább is álltak egy 10 fokkal zárt a patos falra. Bolling az, aki a bal szélső pozícióban látható az argentin oldalon, és nagyon élvezte a játékot, és Ben Hassin is most hozzátesz csapata góljaihoz egyet. Első gólja volt a találkozón, ez viszont egy belemenés, és akkor Tunézia elkezdhet közeledni, mert most ha ebből a támadásra betalálnak, akkor már csak 4 közt, ami nagyon rég volt már ezen a találkozón. Ugye itt a mérkőzés alakulásával kapcsolatban azt tegyük hozzá, hogy nagyon hamar kialakult egy nagy különbség a két csapat között, és itt igazából csak a különbség volt kérdés az első félidőben. Már volt ugye 10-3 is, de aztán 12-3 is, az volt a legnagyobb különbség, az a 9 gól, a végén 7 maradt közte, és most viszont Tunézia azért támad, hogy csak 4 maradjon közte. Akkor még ez bőven lehet egy izgalmas mérkőzés, és be is találnak. Ben Hassin a gólszerző, 14-18. Na talán, hogyha így ezt tudja folytatni Tunézia, főleg, hogy most egy argentin hiba, és egyből rohanhatnak a pirosmezesek, de jön egy nagyon szép védés, Menucci az, aki hárítani tud, de befejezve az előző gondolatmenetet, talán ha ezt folytatni tudnák a pirosmezesek, Tunézia, ha így tudna játszani, akkor ebből még bőven lehetne egy szoros találkozó, és most jön is bizony egy időkérés argentin oldalon, érezhetően eléggé szétszórt a játék itt a második félidőben, talán ez már a túlzott felszabadultság is, amit most látunk. Menucci az, aki nagyon fontos védést mutatott be, és akkor időkérés következik. Y nada más. Centramos otra vez y jugamos un ataque posicional. Va Elke al centro, Mika queda ahí para defender. Ese cambio y la Colo sigue ahí. Jugamos 4 para Mika, Mika te apoyás, Yula 2-3 y a partir de eso ves si hay espacio para correr o si hay espacio para la directa. ¿Listo? Vamos, vamos. ¡Cuidamos la pelota, dale! ¡1, 2, 3! Argentina, cabeza, cabeza. Argentinok próbálták fölhívni arra a figyelmet, hogy okosan játszanak ésszel, és ne rohanják el a támadásaikat, gondolkozz, ahogy hallhattuk itt az imént az időkérés során, mert bizony most Zselezit kétszer megtalálták, és jöttek az ittszerek, ezen kívül is, argentin oldalon pedig a hibák jöttek ezzel együtt, úgyhogy itt most bizony kellett egy kis szünet az argentinoknál, most szinte újra kezdhetik ezt a félidőt, egy kicsit más mentalitással Kávóék. Meglátjuk, hogy vajon tudnak eredményesek lenni. Azért nézzük meg, hogy ez most egy 4-0-ás időszak a találkozón. És nagyon hosszú idő után, 4 perc után jön argentin gól. Amit nem adtak meg, nem adtak? Ja, nem, igen, most a tunéziai reklamálónak mutatta a játékvezető, hogy nem gólt. Belejtette a labdát egy pillanatra az argentin játékos, azt hittem, hogy nem adták meg a gólt. Beragadtak a félidőbe, bemaradtak az öltözőbe az argentinok, illetve Tunézia meg egyébként egy jobb mentalitással érkezett. Úgyhogy ez az ittszervédése ott a középkezdésből adott labdánál a kapusnak lélektanilag nagyon fontos volt. És Kávó gólja is fontos volt most nagyon. Ezzel ismét 5 gólos különbség, és 19-14-re vezet Argentina, szóval Tunézia támadásban. Zselezi végezheti el majd a szabad dobást, megtörténik. Ben Hassin. Zelfanit is bevonják a játékba, keresik a lövőhelyzetet, és most jön is a lövés, de jön ismét egy védés Menucci-tól. Nagyon szép lábmunkával ért oda, és nagyon szép lábmunka az is, ahogyan itt végig viszi a labdát Bolling. 3-ból 3, ahogy mondtam vele kapcsolatban, láthatóan nagyon élvezi a játékot. Itt a
szünetben is lelkesítette a többieket, ő tényleg azok közé tartozik a mai találkozón, akin látszik az, hogy élvezi, hogy itt van, szeretne egy jót játszani, és szeretne gólokkal hozzájárulni csapata eredményéhez. Ez volt a 20. argentin találat. Igen, pedig Tunéziának lett volna lehetősége, már 3 ér támadtak. Most megint nagyobb lett a különbség. Ehhez képest igen, most ismét 6 gól a különbség, mire kimondom már csak 5, ez most egy szép egyéni megoldás. Hakana az, aki eredményes. Ez is egyébként egy nagyon szép egyéni megmozdulás a túloldalon. Ezt emeljük ki, Karsten nagyon szépen csinálta, egy pattintás után megy tovább. Itt láthatjuk még egyszer, itt leüti a labdát, egy szép lövőcsellel megy tovább. És aztán jön a 7 méteres is ebből. Argentína nagyon hamar visszaépítheti így az előnyét, most már 6 gólos előnybe kerülhetnek. Karsten a legképzettebb játékos Argentinának, nem kérdés. Még ha most ki is hagyta ezt a 7 méterest. Így van, most jön egy védés, és itt a kapuban is csere volt tunéziai oldalon. Buida az, aki hárítani tudod, nagyon szépen ért le egyébként, ezt tegyük hozzá, ez nagyon szép védés. Buidát is láthattuk többször már ezen a világbajnokságon. Igazán sok szerepet még azért nem kapott, tehát azért nem ő volt az első számú kapusa ennek a csapatnak ezen a világeseményen. De azért több helyen írtak arról, hogy ő előtte is egy szép jövő állhat. Most ehhez tudott hozzátenni valamit, és egy ismételt 7 méteres, vagy hát egy ismét befújt 7 méteres. Most Buida után a másik oldalon is jöhet a védés. Egyébként itt Zslezihez nagyon szépen tették be a labdát. Most a beállót azért többször találják meg itt a második félidőben. Hát alapvetően ez volt a tunéziai válogatottnak az erőssége, a beálló körüli játék, amit most a második félidőben láthatunk. Most, ha a 7 méteresek számát nézzük csak meg, akkor azt hinnénk, hogy milyen durva mérkőzés. És az előbb úgy fogalmaztam, hogy jöhet a védés a túloldalon is. Hát jött is a védés, de aztán kis szerencsével Aucshoz visszakerül a labda, és így 5. gólját tudja szerezni a tunéziai válogatott játékosra, és itt láthattuk még egyszer ezt a szituációt. Ehhez kellett a szerencse is. De Menucci most már nem az első, és nem is a második nagy védését mutatja be a találkozón. Ezért sok-sok kimaradt 7 méterest is látunk ezen a mai napon. Viszont látunk most akár egy kiállítást. Kávóval szemben volt egy szabálytalanság, így van, jön is a kiállítás. Ben Hassin jut a kiállítás sorsára. Szerintem ez is egyértelmű szituáció, adható kiállítás egyértelműen. Igen, nagyon rossz ütembe érkezett a tunéziai védő, egyértelmű nyakat ért a ütőmozdulat. Egy ember előnyben támad Argentína, és jön a védés. Most ezúttal nem Kadem a kapuban. Ez imént a 7 méteres nem ő hárította, hanem csapattársa, de most nem Kadem. Zitzer tudott hárítani, viszont a labda továbbra is Argentínánál, és jöhet a Zitzer ismét. Még egyszer ugyanazt a figurát látjuk, és még egyszer egy óriási védés nem Kademtől. Na, talán ez tényleg visszahozhatja így a reményeket, ami Tunéziát illeti, hiszen most Garciának 2 is véd a kapus, mind a 2 Zitzerben, és visszakerült a labda Argentinához, de ennek ellenére is megúszta ezt, most kapott gól nélkül Tunézia, sőt fogalmazunk úgy, hogy a kapus 2 nagyon szép védést mutatott be, ez több volt, mint megúszás. Közben egyébként láthatjuk, hogy azért már több holland szurkoló is a helyszínen, sokan azért korán érkeztek a mai napra. Nem felejtsük el, hogy a csoportrangadó van. Igen, azért színvonalasabb mérkőzés lesz azért, de a tunéziai emberhátrányos védekezés továbbra is katasztrofális, simán passzokból szélrel Zitzerbe kerülnek. Viszont itt most emberhátrányban jön egy gól, Hakana a szerzője, 2-ből 2-nél jár ő is a mai találkozón, de jön rá a válasz, egyből Kávó, azért az ő lövőereje az látszik, és ezt már többször is láttuk ezen a világbajnokságon, elképesztő dinamika van abban, amikor ő lövőhelyzetbe kerül. Ügyes játékos egyébként, jó induló cselei vannak, és nagyon szépen húzta vissza most itt a védőfal mögé elővést. Ahogy egyébként Karsten is irányítóban egyébként jól játszik, talán ők azok ketten, akikkel kapcsolatban azt mondhatnánk, hogy egy másik válogatottban is megállnak a helyüket, nyilván most ez csak ilyen feltételes módban mondom, de hogy ők azért... A tunéziaiban mindenképpen. ők azért abszolút
ők a jobbak közé tartoznak. Na de nézzük, támadásban Tunézia, és most följöhetnek 3 gólra, és ismét egy 7 méteres ad majd erre lehetőséget. 21-17-nél támad az afrikai csapat. És egyértelmű szituáció ismét, csak hát rengeteg 7 méteres továbbra is a találkozón, elképesztően sokat látunk. Igen, pedig nem durva mérkőzésről beszélünk, hanem inkább így elmaradoznak a játékosok, de ezért vigyáznak egymásra. És Hakána az, aki idáig most hátán cipeli ezt a csapatot a második félidőben, harmadik találata. Szépen kivárta, amíg a kapus elmozdul, nagyon szépen lövi be fölötte a labdát, úgyhogy 18-21. Ha most a tunéziai csapat oldaláról szemléljük a találkozót, akkor most ez lehet az az időszak, amikor visszajöhetnek a találkozóba, de hát itt egy 7 méteres párbaj, ami zajlik. Óriási, tehát folyamatosan jönnek a 7 méteresek megállás nélkül mindkét oldalon. Amit talán azért ritkábban szoktunk látni, hogy egy olyan találkozón, ami már az utolsó meccs mindkét oldalon, és ugye nagy tétje nincs a találkozónak, már 2 biztosan kiesett csapat, ilyenkor ritkább talán az, hogy ennyi 7 méteres legyen, de hát Tunézia oldaláról viszont ismét jön egy védés, és ezzel így most már egészen közel zárkózhat az afrikai együttes. A -2-ért támadnak. Igen, de az véleményem szerint, hogy ennyi hetes van, annak is köszönhető egyébként, hogy maga a védelem nagyon dekoncentrált. Tehát ahelyett, hogy befejező faltok lennének 8-9 méteren, közel engedik a támadókat, lemaradnak, nem segítenek be egymásnak, tehát ez is inkább annak a jele már, hogy túl lenni szeretnének ezen a mérkőzésen, és nem azon a hőfokon játszanak, ami kellene. Újra viszont nagyon jól szállt be a találkozóba, 2 7 méteresnél beküldték, mindkétszer eredményes volt, és Tunézia megszerzi 19. találatát, ismét csak Hakána, nem véletlenül emeltem ki az előbb őt, nagyon jól játszik itt a második félidőben, úgyhogy 11 perc telik el, vagy most már 12 itt a második játékrészből, és erre most nem kap 7 méterest Argentína, úgyhogy a -1-ért támad már Tunézia. De azért talán ezt nem láttam jönni ebbe a találkozóba, lehetünk őszinték itt Dáviddal, hogy 9 gólos különbség volt az első félidőben már a két csapat között, azért 12-3-nál nem gondoltam azt, hogy úgy jutunk el majd itt a 40 gól környékéig, hogy mindösszesen 2 találat közte, és most a -1-ért támad Tunézia. El se hiszem egyébként, amit látunk, mert végig arról beszéltünk, hogy Argentína mennyivel jobb, mennyivel frissebb ezen a mai napon, és hogy Tunézia mennyire gyenge napot fogott ki, ennek ellenére már csak 2 gól a különbség. Viszont Hakána érkezésével egyébként nagyon sokat javult a támadójáték a tunéziai válogatottnak. És ismét csak ő van játékban, és ismét csak ő eredményes. Hát Hakána egyelőre jó úton jár a mérkőzés embere cím felé, mondhatjuk így, és közben pedig jönni fog talán egy kiállítás is. Igen, ő kap pont kiállítást, mert szerintem pont ott a középvonalba örült nagyon a góljának, és talán ez most nem hiányzott, főleg csapatának nem hiányzott, mert egyelőre ikletett forrában itt a második félidőben, és így van, Tunézia oldalon a kiállítás. De cserébe 1 gólra zárkózik, és itt látjuk a kiállítás okát, igen. Igen, elakadt benne a labda, a visszafutás, gólöröm közben. Igen, annyira örült a góljának, egyébként jogosan, hogy nem figyelt rá, hogy kapustól érkezik a labda középen. Akár zicserbe kerülhetett volna az argentinok jobb szélsője, na majd most megkapja a labdát, megy le a szélre és jön a gól is. Na ez most nagyon fontos volt Garciának is, itt az előző kihagyott zicserei után, illetve Argentínának is, hogy most vissza tudnak építeni legalább egy 2 gólos különbséget. 22-20 ezzel, kulcsfontosságú támadás volt az emberelőnyben, ezt most szépen végig játszották, és ezért azt láttuk idáig ezen a találkozón, hogy nem volt nehéz gólt szerezni Tunézia ellen egyáltalán. Most ehhez képest itt a második félidőben Argentína azért eléggé leakadt, megakadt támadójátékban mindenképpen. Mindösszesen 5 gólt szereztek, úgyhogy mindjárt a félidő felénél vagyunk. Itt viszont egy nagyon csúnya sérülés, és jönni is kell a segítségnek. Rosszul esett szegény, rosszul fogott talajt. Ez egy nagyon csúnya esés volt, és bízunk benne, hogy nincsen semmi komolyabb probléma. Ugye már korábban említettem, hogy Munajlezinek volt egy csúnya sérülése ezen a világbajnokságon, és itt láthatjuk, hogy nagyon kellemetlenül ér talajt. Belhadj, ő az, aki lemaradt. És most jön is majd egy videózás.
Tunéziát nem kerülik el azért ezek a csúnya sérülések, ütközések ezen a világbajnokságon. Itt láthatjuk, ahogy földet ér. Hát igen, ez nagyon-nagyon kellemetlen. Hát igen, kibillentette, pont a lövő mozdulatban nyúlt rá az argentin játékos oldalról. Nem csodálkoznék, hogy a kiállítás jönne ebből. Itt láthatjuk, hogy már lövés közben a keze, amikor oda támasz Gavilán. Hát a 2 perc valószínűleg jogos lehet, annál súlyosabbat nem gondolnék, bár általában ilyenkor szokott piros lap jönni, amikor azt mondom, hogy nem hiszem. Na hát nagyon kíváncsiak vagyunk erre. Szerencsére fölállt már, és jól van Belhadj, úgyhogy ő, ha minden igaz, akkor tudja folytatni, vagy ha nem is egyből, de majd egy rövid szünet után tudja folytatni. Na nézzük, mi lesz az ítélet szituáció után. Gavilánnak milyen büntetés jár. Megmutatják a videózást. After review with small pushing in the air, the decision is 7 meter and 2 minutes for number 13 from Argentina. Így van, és jön a 7 méteres és a 2 perc. Lövés közbeni megtámasztásért kibillentette ellenfelét Gavilán a levegőben. Azt gondolom, hogy ez egy jogos 2 perc, tényleg ahogy mondtuk is, talán ennél súlyosabbat itt nem érdemel a történet. Ez az esés továbbra is nagyon csúnya, de így viszont 2 perc, és ne felejtsük, hogy még 7 méteres is hozzá. Úgyhogy ouch góljával, ami meg is születik, 21-22 már az állás, és ismét egy gól a két csapat között. Igen, nem bonyolította túl ezt a 7 méterest. Ez kicsit váratlanul egyből eldobta, hát nem tudott rá reagálni Menucci. Ugye ő is védett már 7 méterest a mai találkozón, tehát most nála is próbálgatják itt a különböző figurákat, mivel tudják őt átverni. Hát most ez sikerült, és most mindkét oldalon ember hátrány, vagy legalábbis ugye 5 az 5-ben mindkét csapat. Argentina támadásban, ismét 7 méteres, ez és még egy kiállítás. Most fél percig 2 ember is a kiállítás sorsára jut. Tunézia oldalán, ezúttal Rezgui kapja a kiállítást, itt láthatjuk a faltot, tehát ez is egy adható. 7 méteresekben lehet, hogy valami fajta rekord fog megdőlni itt a mai napon, ezen a világbajnokságon legalábbis biztosan, mert elképesztően sok büntető dobást látunk, és még mindig hátra van a második félidőnek a fele. Igen, És ugye, ismét ápolás. Ismét ápolás. Igen, talán ez sem volt annyira súlyos egyébként, hogy hosszabb kiadás várna az argentin játékos, hogy de mondtad, hogy 5 az 5 ellen, de nyilván ilyenkor a kapus lehozzák, úgyhogy 6 az 5-be támadtak az argentinok, ezért kerültek. Mint hogy az egész mérkőzésen nagyon könnyen helyzetben, emberelőnyös helyzetben. És most ugye fél percig majd 2 mezőnyjátékosát is nélkülöznie kell Tunéziának, és az még a kapus lehozatallal is elég nehéz lesz. Szerencsére itt is rendben van a játékos, Casasola volt a földön. Szerencsére ő is úgy tűnik, hogy tudja majd folytatni. Azért az mindenképpen fontos lenne szerintem egy ilyen találkozón, hogy komoly sérülés ne történjen. Itt a VB utolsó találkozója, és már eldőltek itt a lényegi kérdések. Nyilván persze mindkét csapat szeretné megnyerni ezt a találkozót, ahogyan Bono is hozzáteszi a magáét most, 23-22. Ugye Argentina az első középdöntős győzelmére hajt. A középdöntőben nem nyertek még találkozót. Itt azt is érdemes kiemelni velük kapcsolatban, hogy a találkozót megelőzően egyébként, ha a két csapat gólkülönbségét nézzük meg, Tunézia 92, míg Argentina 90 gólt szerzett, viszont Tunézia 20 góllal többet kapott Argentinánál, tehát azért az látszott, hogy védekezésben Tunéziának lehetnek majd problémái. Támadójátékban nagyjából ugyanazt képviselte egy hatékonyságot tekintve mindkét fél. Most ebből kijön egy szoros mérkőzés. Valamivel több mint fél perc még az argentinok kiállításából, tunéziai oldalon viszont még több mint 1 perc. Itt egy újabb fél percig emberelőnybe lesz majd Argentina, akik most támadhatnak is. A lépésért vette le játékvezető Austra labdát. Argentina pedig a 3 gólos előnyért támadásban. Jött volna le a szélre a labda, de csak lövőcsel, dobócsel Romérónál, aztán ismét egy hiba. A hibák számában a második félben talán valamivel kevesebb van benne a játékban, de hát még így is nagyon sok. Rengeteg az ilyen technikai malőr. Most is éppen egy mondhatni érthetetlen átadás közel egymáshoz a két játékos, és itt látjuk a hibák számát is, azért
Tunézia oldás, az a 12, az rengeteg ilyen labdavesztés volt már. Igen, de második fél időben csak 2, úgyhogy egyébként ez is okozta a felzárkózásuknak a lehetőségét, hogy most Argentína játszott több hibával. Tehát kicsit maguknak nehezítették meg ezt a mérkőzést. És az előbb még 3-ért támadott, 3 gólos előnyért támadott Argentína. Most viszont azért kell védekezzenek, hogy megmaradjon a 2 gólos előny egyáltalán. Tunézia ismét 1 gólra zárkózhatna. Ugye a mérkőzés alakulását nézzük. Tunézia egy pillanatig nem vezetett még ezen a találkozón, sőt döntetlen is csak a kezdetnél volt 0-0-nál. Utána végig vezetett Argentína. Megnézzük, hogy most mennyi marad az előnyből. Lezihez eljut a labda. Már passzívnál Tunézia. És most már ott lőni kell, egy óriási gól, a mérkőzés legnagyobb gólját látjuk. Atyavilág, Hakána. Hát ő tényleg a második félidőben nagyon-nagyon szépen játszik, gyönyörű lövések, ezt érdemes megnézni. Igen, hát ott nem volt kérdés. Igen, maga a lövő mozdulat nem feltétlenül olyan, mint ahogy azt tanítják Európában, de egyébként nagyon eredményes, szép lövés volt. Az ő játéka egyébként a második félidőben tényleg üdítő. Egyedi megoldásokat láthatunk, közben Karstenék, és ismét csak egy 7 méteres. Ezúttal Gavilán harcolja ki. Itt is belül védekezés, azt gondolom, hogy nem vitatható, ismét csak a történet. Hát fölzárkózik Tunézia, és most már nem először van ott 1 gólos hátrányban, 1 gólra csökkentve hátrányukat, ugye a 21-20-nál, 22-21-nél és 23-22-nél is. Csak 1 gól volt közte, és egy nagyon fontos védés. A harmadik hetesét védi Tunézia kapusa Buidá. Hát ő ezen a találkozón csak 7 métereseknél kap szerepet, de akkor viszont parádézik. A harmadik védés, hát egy fél időn belül Buidánál. Hát ez egészen gyönyörű, nagyon érzi most, ő nagyon érzi. Igen, és szépen mozdul is maga a lövésekre, tehát nem csak eltalálják, hanem szépen bontott le lábbal az első hetesénél, utána meg kézzel a lövő mozdulatra szépen mozdult rá. És Tunézia az egyenlítésért támad, azért ezt tényleg nem láttuk jönni, itt -9-nél, a 9 gól volt a két csapat között, ehhez képest most Hakanánál a labda, és jönne a betörés, jön a 7 méteres, tehát nagyon nagy zicsert kap most Tunézia, hogy kiegyenlítsen a találkozón. 48 perc játék után lehet ismét döntetlen az állás. Igen, és említetted, hogy játékvezetői szempontból nem egy egyszerű meccs, és tényleg rengeteg hetest, 2 percet faltott el befújniuk, de mégis abszolút úgy érzem, hogy hiba nélkül, de nagyon kevés hibával fújják a mérkőzési játékvezetők, úgyhogy abszolút dicséret illeti őket. Aucs pedig kiegyenlít, közben 7 méteresből volt eredményes, és ezzel pedig kiegyenlít Tunézia 23-23, amikor még valamivel több mint 10 perc a mérkőzésből. Na hát kaptunk egy érdekes mérkőzést itt a végére, egy szoros találkozót. Pont itt a szünetben beszéltünk róla, hogy vajon még benne van ebbe a találkozóban bármifajta fordulat, akkor nem voltunk túl optimisták, anélkül, hogy bárkinek is szurkolna az ember, de hogy egy jó meccset láthassunk, most ezt megkapjuk, és jön a gól, Garcia eredményes 4. találata a találkozón. 24-23 ezzel, Argentína azért az előnyt, vagy a vezetést még nem engedi ki a kezéből. Tunézia még nem tudott vezetni a találkozón. Hakána. Igen, és nem csak maga a gólkülönbség volt nagy, ami miatt azt gondoltam én személy szerint, hogy ugyan lesz a második fél időben. Maga a mutatott játékképe, maga a játékosoknak a testbeszéde, a mentalitása, hogy kijöttek az első fél időre, az alapján mondtam, hogy Argentína biztos, hogy megnyer a mérkőzést. Hát most már nem vagyok annyira biztos benne. Egy érdekes utolsó 10 percnek nézünk elébe. Most Hakána bent, illetve Belhadj szerencsére tudta folytatni a játékot az ijesztőnek tűnő sérülése után. Hakána 1-1-ben Kávóval. Kávó most jól védekezett. És Hakána egyébként nagyon szép technikai elemeket mutat meg, lőtt átlövés gólt, betörés gólt, lefordulást, lövőkeze irányába induló csel, talajlövést, úgyhogy ő azért nagyon sok mindent megmutat magából ma. És Belhadj is hozzáteszi a magáit, igaz csak a második gólja találkozón, de ez is egy nagyon fontos találat. 50 perc játékidő után 24-24, másodjára is ki tud egyenlíteni Tunézia. És akkor így jöhet Egáról, talán mondhatjuk, hogy egy új meccs kezdődik, és már a vezetésért támadhat Tunézia.
Igen, és ha most átvennék a vezetést, akkor szerintem olyan lélektani elébe kerülnének, hogy most viszont meg már nekik állna abszolút a mérkőzés. Egy nagyon szép labdaszerzés volt Aucstól, próbáljuk őt kiemelni, és ne a hibázó argentin játékost. Így van, az előnyért, a vezetésért támad már Tunézia az 51. percben. Kávó most le is ül pihenni egyet. Hakanánál a labda. Hakanán megcsinál egy szép cselt, és Dzsezihez eljuttatja, aki eredményes. 25-24 a mérkőzés során először vezet Tunézia. 9 gólos hátrányból fölállva. A mérkőzés utolsó szakaszába lépve, a hajrára lépve, 10 perccel a vége előtt, most már csak 9 perccel a vége előtt, Tunézia tehát átveszi a vezetést. És megint Hakanán volt, aki főszereplő volt ebben a támadásban, ő adott gólpaszt. És Dzsezivel kapcsolatban már többször elmondtuk itt a VB-ben, hogy egy elég egyedi beálló játékos, meg egy egyedi, ahogyan mozog ott beállóként, nem is az a tipikus beálló alkat, de szépen tudja megoldani ezeket a szituációkat, azért ezt mindenképpen emeljük ki. Úgyhogy most Kávóiknak föl van adva a feladat, Karsten törne be, hogy egyenlíteni tudjanak, és jön ismét egy 7 méteres. Na hát itt a végjátékban nagyon fontos lesz az is majd, hogy amikor jönnek ezek a 7 méteresek, ki mennyire lesz azokból eredményes. Ez még akár el is döntheti ezt a találkozót itt Karstennel szemben a falt. Hát innentől kezdve minden támadásnak, minden hetes lövésnek komoly jelentősége lesz a végeredmény szempontjából. És rácsúszott a lába a 7 méteres vonalra. Így van, Karstentől egy hiba, úgyhogy nincs gól a 7 méteresből. Na hát Munoz nem tudom, hogy számolt-e azzal, hogy itt még esetleg úgy kell időt kérjen majd a mérkőzés hajrájában. És itt látjuk, igen, nem látjuk a legjobb szögből, de tényleg hozzáér a vonalhoz. Aztán értetlenkedik Karsten. Nem tudom, hogy Munoz mennyire számolt az, hogy itt a végén majd úgy kell esetleg időt kérnie, hogy egyáltalán a pont szerzésért kell aggódnia, nem csak az, hogy a győzelem nem lesz meg. Mert hogy már 2 gólos előnyben Tunézia, hát ez elképesztő. Buria gólszerző, és jön is az időkérés, 26-24. Nem mindennapi feltámadást látunk ezen a találkozón, 9 gólos hátrányból érkezve. Imáron 2-vel vezet Tunézia. A mérkőzés előtt azért valamivel esélyesebbnek tartott Argentína ellen. És megint Hakanán gól pasztadó. És Hakanán nagyon-nagyon szépen teszi hozzá magáét. Aztán látjuk itt ünnepelni is Ben Hassinékat, ő van a képen. És az öröm a padról. Hát itt most Argentinánál mindenképpen valami újra van szükség, mert így ez a találkozó ki fog csúszni a kezeik közül. Mert megint a védekezést fogják megnyitni. Nyitottabb védekezésbe próbálnak gondolom labdát szerezni, elbizonytalanítani a tunéziai támadójátékosokat. Bár ezzel megnyitják a területet Hakánának és Dzselezinek, a beállósnak. Hát egy nagyon érdekes végjátékra van kilátás. 26-24-re vezet Tunézia. Akkor, amikor még nagyjából egy 7 és fél perc van hátra a találkozóból. Ezúttal Argentína támadásban. Na nézzük, hogy meg tudnak-e újulni vajon a dél-amerikaiak, vagy újabb hibák következnek. Most marad náluk a labda. Kiélezett végjátékra számíthatunk. Aucs volt egy picit túlságosan is határozott. Meg tudták állítani az argentinok játékát, és amennyire láttuk az első félidőben ezt a gyors, dinamikus játékot Argentin oldalán, ez most elfogyott, és tény, hogy följavult a tunéziai védelem. Ezt talán nem vitathatjuk, mert sokkal erősebben áll most az a falot középen. De az tény, hogy Argentina is lelassult, viszont most jön egy szép gól, egy szép bejátszás után. Annak ellenére, hogy most gól kaptak beállós posztból, egyébként sokat javult a tunéziai védelem itt a második félidőre. Sokkal többet mozognak, lábbal fellépnek ütközni, nem hagyják úgy egyezni az argentinokat, besegítenek egymásnak. El is bizonytalanodtak teljesen az argentinok. És Gavilán volt eredményes. Őtől is láthattunk már egy pár kihagyott helyzetet is ezen a találkozón. Na de hát nézzük, hogy Hakanán mit tud. Na most jön tőle egy rontott lövés, azért ebből is keveset láttunk itt a második játékrészben. Egyértelműen Tunézia legjobbja volt. Itt viszont egy falt után mehet tovább a játék, és még egy 2 perces kiállítás is megy majd visszamenőleg. Dalle Crode első gólja a találkozón, amivel egyenlít Argentína. Igen, ez megint egy sorsfordító mozdulat lehet, hogy Hakanán azért korán lőtte el ezt a labdát, és utána pedig az előbb utaság volt ez a 2 perces kiállítás itt a játéknak nem időszakában.
most nehéz helyzetbe hozták magukat a tunéziaiak. És Dalle Crode, a 26 éves argentin balszélső az, aki eredményes volt. Ezzel pedig ismét döntetlen az állás, de tegyük hozzá, hogy most 2 percig Tunézia lesz emberhátrányban. Hakana. Keresnék megint a beállót, aztán pillanatra elhagyja a labdát, Aucs gyűjti össze. Bent van Rezgui is, ő van a szélen, és jön a bejátszás, és nagyon szépen oldja meg Jlezi. Jlezi nagyon rutinosan oldja meg ezeket a pillanatokat, és azért nézzük meg azt, hogy 5-ből 5-nél jár a mai találkozón, azért ez beállóként egy nagyon fontos mutató, hogy amikor zicserbe kerül, akkor ő ezeket most rendre értékesíti, és ma még hibátlan konkrétan az ilyen helyzetekben. 5-ből 5, nem találták meg annyiszor talán, mint amennyire szerették volna, de amikor nála van a labda, akkor abból nagy valószínűséggel gól születik, és hát Jlezi ezúttal is eredményes. Ugye ő 34 éves, az egyik legrutinosabb játékosa ennek a válogatottnak. Tőle joggal várhatnak sokat, és ismét előnyben Tunézia. Argentína az egyenlítésért támad. Cavo próbálna bemenni, nem tud, aztán Karstenhez a labda, és jön is a gól. 27-27. Nagyon-nagyon fontos pillanatban ismét csak Casasola, valamivel több mint 5 perc a végéig. ...45 másodperc még Tunézia emberhátrányából. Ugye azért a végső helyezések kapcsán nem mindegy az, hogy hogyan alakul ez a mai találkozó. Ugye itt a csoportban, akik a 4., 5., 6. helyen végeznek, ők a 13., 24. helyek között végeznek a végső elszámolásnál. Reste étagé, Mouna tu restes ici, Sondes, Amal, ok, on est bon, circulation de balle, on étire, on envoie, ok, pendant la passe, renversement, Mouna tu t'en vas, Sondes essaye d'attaquer, si tu viens intérieur, Amal tu croises, et on essaye de trouver l'extérieur, attention, Sondes, si c'est Sondes qui vient à l'intérieur et toi qui as la balle, Sondes toi qui sors, si tu arrives à gagner pour toi, c'est Amal qui sort, c'est bon, ouverture, c'est bon. Argentína, ha nem nyeri meg ezt a mai mérkőzést, akkor biztosan a csoportja utolsó helyén végez, és 6. lesz ebben a középdöntős csoportban. Ez pedig a 21-24. helyek valamelyikére repíteni őket, ami a végső helyezést illeti itt a világbajnokságon. Az 5. helyezettek a 17-20. helyen végeznek, a 4. helyezettek pedig a 13-tól a 16-ig, mert a többi csoporttal összevetésben, úgyhogy Argentínának mindenképpen csak a győzelem jó ahhoz, hogy előrébb tudjanak lépni ebben a csoportban. A döntetlen sem lenne elég. Tunézia viszont még akár 4. is lehet ebben a csoportban, hiszen annak ellenére, hogy kikaptak ugye a lengyelektől, megverték Ausztriát, és egy mai győzelemmel Ausztriát meg is előznék a végső elszámolásnál. Na de Argentína támad, mindjárt lejár Tunézia ember hátránya, de Argentína nem tud gólt dobni. Karsten kihagyja most ezt az ittszert, és nem kap rá 7 méterest sem, hogy Tunézia ismét a vezetésért támadhat. 4,5 perc a mérkőzésből, 27-27-es állás. És ugye ma még lesz egy Lengyelország-Ausztria mérkőzés is, ahol papírforma alapján azért a lengyelek jobbaktól lehetnek, jobbnak tűnnek, akkor meg pláne tudnának a 4. helyet tartani a tunéziaiak. Így van, és a Lengyelország-Ausztria mérkőzést is majd ugyanitt az M4 Sporton élőben láthatják a kedves nézők. Itt egy 4 és egy 2 pontos csapat találkozik, ami a nap első mérkőzését illeti itt a Tunézia-Argentína kapcsán. 2 pontja van Tunéziának, Argentína pont nélkül. És most ehhez talán kicsit közelebb is jöhetnek, hiszen most jön egy rontott lövés Tunézia részéről, és jön a szaladás, végigfut Karsten is, be is dobja. Hát ő az egyik legmotiváltabb ma a pályán argentin részről, az egészen bizonyos. Egy góllal így most ismét ők vezetnek, 28-27. Sokat is várnak tőle az argentinnak, látszik, hogy vezéregyéniség, az egyik legjobb játékosuk. A Tunézia jobb átlövő korán lőtte a labdát, meg fél helyzetből lőtte a labdát, ez kicsit fegyelmezetlenség volt. Ebből meg is bosszulták az argentinok. Argentína nagyjából úgy zárhatja ezt a világbajnokságot, ahogyan ezt az előző világbajnokságokon is láthattuk. Legutóbb 20-ok lettek, 2021-ben 21-ek lettek, 2019-ben végeztek jobb pozícióban, akkor 16. helyen végzett Argentína.
Itt viszont most jönni fog egy kiállítás. Mossad meg az ilyen ezután. Ismét a Jalezi Tunéziai beállós volt nagyon ügyes, és most nem csak ügyes, hanem harcias, és kőkeményen igyekezett megforgatni az argentin védőt, aki emiatt 2 percet fog kapni. Nem feltétlenül ez a legnagyobb erőssége a tunéziai beállósnak, hanem inkább a lemozgások, a fal mögötti helyezkedések, abból a zárásválások. De most megmutatta, hogy erőből is meg tudja oldani, ha kell. Így pedig Tunézia az egyenlítésért támadna, de nem tud betalálni, úgyhogy most Argentína ember hátrányban tarthatja a labdát, és ez már nagyon fontos, itt vagyunk a végjátékban, kevesebb mint 3 perc a találkozó végéig. 28-27-es argentin vezetés. Sokáig nagyon sima mérkőzést láttunk, aztán a végén egy nagyon kiélezett végjátékot. Itt még bármelyik csapat megnyerheti ezt a találkozót. Tunézia 2019 után tért vissza ide a világbajnokságra. 19 és 23 között nem jutottak ki. Most kielvezik itt az utolsó mérkőzésüket is. Az egy nagyon szép megoldás volt pedig, de aztán jön a védés is. Úgyhogy Tunézia megint csak az egyenlítésért támadhat. Az utolsó 2 percen belülre lépünk, amikor Hakána leteszi a labdát a szélre, jön az ígyszer és jön a gól is. Úgyhogy itt még többet ér Mkadem védése, hogy Buri megszerzi belőle második gólját. Csapatának viszont a 28. gólját szerzi meg, amivel megint csak egál a mérkőzés. Ezt most nagyon szépen csinálták. Szépen használták ki az emberelőnyt most Tunézia oldalán. Igen, és korábban nem jellemző módon egy gyors lerohanás végén történt ez a gólszerzés. Argentína támad. A vezetésért megy le a labda a szélre, és jön is a gól. Másfél perccel a vége előtt ismét visszaveszi a vezetést Argentína. Dalle Crode 2 gólja van csak a mérkőzésen, de mind a 2 nagyon fontos találat volt itt a végjátékban az utolsó 10 percen belül. Hamarosan az utolsó perchez érünk. Aucstól majdnem el tudják venni a labdát, de marad nála. Hakánához viszont nem jut el, belefúj a játékvezető. Valamivel több mint 1 perc a végéig. Nem áll az óra. Megkezdődik a találkozó utolsó perce. Ha most Tunézia nem tudja góllal befejezni ezt a támadást, akkor nagyon nehéz helyzetbe fognak kerülni. Jalezi mozog ki, és Aucsnak teszi oda a labdát, akit megfognak lövés közben, ebből lesz egy szabad dobás. És az is majd kérdés, hogy Argentínának mennyi ideje marad a végén, mert nem áll az óra most sem. Igen, biztos lesz még idejük támadni. És most jön is egy időkérés, ahogy várható volt. Tunézia oldalán jön az időkérés. Pablo Morel, 42 éves francia mester kéri ki az idejét. 37 másodperc lesz még hátra a találkozóból. Yos et Mouna à l'intérieur. Yos et Mouna à l'intérieur. Ok, on commence ici, hein. On commence ici. Hop. On voit s'il reste étagé, c'est pareil. On fait la même chose. Mouna qui récupère la balle, qui amène à Fadoua. Hop, on renverse. Mouna, Yos, tu vas dans le 1-2. Tu vas dans le 1-2. Salma, tu ouvres. Ok. Et on donne. Ils sont d'est là-dessus. Prendre la décision. Hop, traverser, jouer vers l'extérieur. Et après on sort de ce côté-là. Le repli, hein. Allez. Vajon kivel fejezik be ezt az akciót az afrikaiak? Vajon Hakána megint vállal egyet? De ott van ugye Aucs is a pályán, ott van Jalezi, aki nagyon szépen oldotta meg beállóként a feladatát ezen a mai találkozón. Ben Hassin szépen osztogatott, úgyhogy tényleg van itt kire támaszkodni, vagy akár ott van Buri is a szélen, aki az imént eredményes volt. Na hát nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy vajon itt tud-e egyenlíteni Tunézia. Az utolsó percen belül járunk, sőt most már csak fél perc a találkozóból. 29-28. Igen, és 7-6-tal támad Tunézia. Valószínűleg Hakána és Jalezi közelébe lesz. Most Hakanánál a labda, el is jut Jalezihez, aki nagyon szépen ellövi. Kiegyenlít Tunézia, 18 másodperc a végéig, na vajon jön az időkérés, elpattan a labda. Egészen szürreális jelenetek, elpattan a labda. Nem tudják elvégezni a kezdődobást az argentinok. És pörög az óra, nem áll a játék. 7 másodperc a végéig, az utolsó támadás, jön a bejátszás, és a gól, és a gól. Argentína megnyeri a találkozót. Egészen szürreális jelenetek. 30-29,
Az utolsó másodpercben dől el a találkozó, és Argentína ezzel megszerzi első győzelmét itt a középdöntőben az utolsó találkozóján. 30-29-re nyert tehát a dél-amerikai együttes, nem mindennapi végjátékban veri Tunéziát. Maradjanak majd az M4 Sporttal a folytatásban is, hiszen jön a Kosárlabda magazin. Kacisz Dávidnak nagyon szépen köszönöm a mai szakértelmet, a közreműködést, a kedves nézőknek pedig a figyelmet. Maradjanak velünk a folytatásban is, viszontlátásra, viszont hallásra.